Köszöntöm a TV Budakalász nézőit, ez a Kultúrcseppek. Mai adásunkban egy kicsit visszatekintünk az elmúlt időszak eseményeire. Tartsanak velünk! Március 15-e nemzeti ünnepünk. Korábban együtt hajtottunk fejet az 1848-49-es hősök emléke előtt. Most azonban csak felvételről tudjuk visszaidézni, hogyan is történtek a megemlékezések korábban. A járványhelyzet miatt már tavaly sem emlékezhettünk meg nemzeti ünnepünkről, március 15-éről úgy, ahogy azt a korábbi években megszokhattuk. Idén sem gyűlhetünk össze az 1848-49-es forradalom és szabadságharc évfordulója alkalmából. Ez azonban nem jelenti azt, hogy ne emlékeznénk meg hazánk hőseiről, akik 173 évvel ezelőtt bátran harcoltak és életüket adták a nemzet szabadságáért. 2019-ben Ivancsics Ilona és színtársai, valamint a Kalász Suli Általános Iskola diákjai ünnepi műsorát tekinthették meg a budakalásziak a Szent Kereszt felmagasztalása templomban. Mindennek van üzenete. Ebben például megláthatjuk azt, hogy beszélhetünk magyarságról, beszélhetünk a hovatartozásról, ami mindenkor minden emberinek aktuális és fontos, és kell, hogy a szívébe legyen, de nem csupán beszélni lehet, nem lehet imádkozni is olyan helyzetekért, olyan ügyekért, amik számunkra kedvesek és fontosak, és azt gondoljuk hozzátartozik magyarságunkhoz. Magyarország az én hazám, itt nevelt fel apám, anyám, itt ringadtak a bölcsőbe, e szép honnak szent ölébe. Azért olyan szép a világ, mert a szíve Magyarország. Nincs is többi áldott hóna, ez a világ színe java. Anyám, anyám, édes anyám, édes fölnevelő dajkám, ha vétettem megbocsássad, könnyeidet ne hullassad. Nem megyek én innen messze, fészket rakok, mint a fecske. Megbélelem karjaimmal, megtapasztom csókjaimmal. Megbélelem karjaimmal, megtapasztom csókjaimmal. Pozsony, 1848. március 17-e, estve. Barátom, csodákat élünk. Nemzeti honunk hajszálon függött. Az első felvonás gyönyörűen sikerült. Én teli vagyok a legszebb reményekkel. Valóban egész mértékben élvezem mindazt, mi Bécsben tegnap és ma történt. Nekem úgy látszik, mintha ránk vagy azokra elvégre felnyílt volna az ész. Én nem tudok kételkedni nemzetünk legszebb kifejlődésén, s miután Battyány és Kossuthnak hallatlan nagy szerepén csak örülni tudok, és Isten látja lelkemet, legkisebb irigység nem rejlik keblemben, azon édes meggyőződésben ringatom magam, hogy politikámnak nincs egyéb mozdító ereje, mint az ügyszeretet. Fogok-e és minő részt venni az új kormányban, még nem tudom. Egészségem mizerábilis, alig tudok lábaimon állni. Bécsről most nem írhatok, hanem hogy egy kis része a kikelteknek engemet is illet, arra esküdhetem. Bármi nőnek fog mutatkozni a második és harmadik felvonás, azt be kell várnunk. Mi engemet illet, én Battyány és Kossuthot legőszintébben fogom szolgálni.
Az én politikám biztos volt, de lassú. Kossuth egy kártyára tett mindent, és legalább eddig annyit nyert a hazának, mint amennyit az én politikám tán 20 év alatt nem bírhatott volna előállítani. A reakció nem történik, és több lesz bennünk a hazafiság, mint az irigység, s több a polgári erény, mint a dicsvágy. Én biz azt hiszem, lesz még a magyarból valami, s pedig sok. Széchenyi István. Nem megyek én innen messze, fészket rakok, mint a fecske. Megbélelem karjaimmal, megtapasztom csúkjaimmal. Az 1848-49-es forradalom és szabadságharc a magyar történelem egyik legmeghatározóbb eseménye, nemzeti identitásunk alapköve. Szerves része volt a 48-as európai forradalmi hullámnak, de azok közül lényegében egyedül jutott el a sikeres katonai ellenállásig. A forradalom előtt a reformokért folytatott küzdelemben március 15-e döntő napnak minősült, ugyanis a pesti radikális ifjúság ezen a napon szerzett érvényt vérontás nélkül a 12 pontnak. Talpra magyar, híja haza, itt az idő, most vagy soha, rabok legyünk. Szabadok. Ez a kérdés, válasszatok. Rabok voltunk, mostanáig kárhozottak, ősapáink. Az egyéni szabadságjogok kivívásáért és a nemzeti önrendelkezés megteremtéséért folytatott 1848-49-es forradalom és szabadságharcra minden évben koszorúzással és ünnepi műsorral emlékeztek meg országszerte. 2018-ban Budakalászon a városi ünnepségen többi között a Lemvirág Néptánc Együttes előadását láthatták az érdeklődők.
A nemzet függetlenségéért vívott harc eredményességét mi sem bizonyítja jobban, mint hogy a Habsburg ház csak orosz katonai beavatkozással tudta leverni azt. Március idusának ünnepén fejet hajtunk azok előtt, akik a haza szabadságáért küzdöttek az elnyomás ellen. A járvány miatt közösen nem emlékezhetünk, de otthon, valamint kokárdával a mellkasunkon idén is tiszteleghetünk az 1848-49-es események hősei előtt. Apának, ha van leánya, lenne örök álma, örökre megmaradna, széjjel nem hullana, mintha lenne Isten tenyerébe venni. Óvná széltől, bajtól, soha le nem tenni. Hogyha elmúlok és nem leszek már semmi, akkor fogsz majd engem
Testem sejtjét adod csillagoknak, lángnak. Ragyogjon örökké az egész világnak. Nem látlak én téged többé, soha, soha sem. Hiszen te látod, te érted, könnyes a szemem. Nézics, Károly! Nevemet hiába mondod, könnyedet hiába ontod. Nagy Sándor József! Arcok mezein valahol te tőled távol. Damjanics János! Ott, ahol senki sem gyászol. Aulik Lajos! Ott halok meg én. Láner György! Nevemet hiába mondod, Pöltenberg Ernő. Könnyedet hiába ontod. Leiningen Westerburg Károly! Valahol te tőled távol. Török Ignác! Ott, ahol senki sem gyászol, ott halok meg én. Vécsei Károly. Nem lesz egy tenyérnyi zöld hely puszta síromon. Svejde József. Elesett katonák teste lesz a vánkosom, ahová le fognak tenni. Dezsőfi Arisztid. Síromra nem borul senki, senki, akiért. Lázár Miloš. Sem fakaszt rám zöldet, elorjon rólam a földet, messze majd a szél. Ahová le fognak tenni, síromra nem borul senki, senki, akiért. Tavasz sem fakaszt rám zöldet, elhordja rólam a földet, messze majd a szél. Egy évvel lépett fel utoljára Budakalászon a Kalász Jazz Band, a Kóskaroly Művelődési Ház és Könyvtárban, akkor még közönség előtt. Idézzük fel együtt, hogy milyen volt a hangulat. Idén 6. alkalommal rendezték volna meg az évek során hagyománnyá vált tavasz köszöntő Kalász Jazz Band koncertjét a Kóskároly Művelődési Házban, ami sajnos a pandémiás helyzet miatt elmaradt. A zenekar többségében olyan tagokból áll, akik korábban a Kalász alapfokú művészeti iskolában tanultak. Tekintsünk vissza a tavaly március 4-én megrendezett eseményre. Immáron azt hiszem az 5. Kalász Jazz Band koncert.
legalábbis amióta így hívják őket, mert ennek a régmódban nyúlik vissza a gyökere, amikor még mindenféle nevük volt, még nem tudták ők maguk sem annak idején, hogy melyik név fog befutni, de így a Kalász Jazzben néven azért már jó pár éve működnek, bár ugye nem tudnak olyan rendszeresen együtt dolgozni, mert hogy ők amióta elhagyták a gimnáziumot, egyetemet, nagyon sok helyre szétszórta őket az élet. Némelyikük egy-egy időszakot, akár egy évet is Angliában töltött, vagy több évet is Amerikában, tehát így természetesen nem lehetett egy rendszeres együttműködést fenntartani, de az biztos, hogy a barátság és a zene összehozta őket azért minden évben, de ennek nem lett azért minden évben koncert is a gyümölcse. Most például a tavalyi koncert az nem tudott létrejönni, tavaly előtt volt utoljára Kalász Jazzben koncert. Viszont ez elég szépen beállt, hogy ha egyszer koncerteznek valamelyik évben, akkor az mindig így február vége, március eleje szokott lenni. Úgyhogy ezt a koncertet is nem is tudom, így késő ősszel kezdtük el szervezni, illetve tél elején vetette fel a Kincses Dani, aki szerintem mondható ennek a Kalász Jazz Band magnak a vezetőjének, és ő dobta föl, hogy újra össze tudnának jönni, és nagyon szívesen koncerteznének, mi pedig ezt természetesen mindig nagyon szeretettel támogatjuk, és segítjük őket, amiben tudjuk. Megmondom őszintén, hogy nem egyeztettem velük ilyen értelemben a műsort, de azért ismerem a repertoárjukat, bár lehet, hogy én is majd azért fogok meglepetést hallani tőlük. Általában meglévő számokat dolgoznak föl saját stílusukban, de vannak saját számaik is. Készült talán egy egész lemezük is, ami saját zene, úgyhogy biztos, hogy fogunk abból is hallani az est folyamán. És hát azért ez a jazz, popos jazz stílus talán, de ők ezt jobban meg tudnák mondani, úgyhogy majd remélem, hogy őtőlük kifaggatod. A zenekar tagjai nagyon hálásak korábbi iskolájuknak, és amellett, hogy a rendszeresen megvalósuló koncertekkel a céljuk, hogy szórakoztassák a közönséget és örömzenéjenek, a hálájukat is szeretnék kifejezni az intézmény felé. Nagyon kedvesek voltak a fiúk, és mint mindig az eddigi koncerteken is felajánlották, hogy ami ilyen adomány, támogatás érkezik, mert hogy nincsenek szabottáros belépő jegyek, hanem majd mindenki dob, amennyit jónak lát, hogy ezt a bevételt egyrészt az est megrendezésének a költségeire fordítjuk, és amennyi marad, azt pedig ők felajánlották az alapítványunknak, úgyhogy nagyon kedvesek, és nagyon köszönjük nekik ezúton is, hogy még erre is gondolnak, hogy a régi iskolájukat ilyen módon támogassák.
alapvetően 2009-ben indult ez a projekt, akkor még hárman indítottuk ezt el, Kerekespali zongorás, Szikora Balázs dobon és én trombitán, és mi hárman így egy ilyen trióként összeálltunk még gimnazistaként, és elkezdtünk együtt zenélgetni, és nagyon megszerettük így a jazzt és a hasonló műfajokat, és igazából elkezdtünk így magunk köré vonzani egyre több zenészt, és aztán 2012-re összeállt egy ilyen nagyobb projekt, ahol hát körülbelül olyan 10-12-en léptünk színpadra, és akkor összehoztunk egy ilyen egész estés koncertet itt a faluházban, akkor már énekelt velünk Kori is, és hát mindenféle gitárosok, basszusgitárosok, szintés, mindenféle hangszereket összegyűjtöttünk, és összeálltunk egy ilyen úgymond nagy zenekarra, és aztán egyre nagyobb zenekarra, és igazából volt egy év utána 2015-ben, azt hiszem, amikor már 20-an álltunk a színpadon, tehát egy ilyen igazi big bandet összegyűjtöttünk, és igazából az a szokás ennek a zenekarnak, hogy évente, egy-két évente lépünk csak fel, de akkor egy ilyen nagyon hosszú, egy ilyen két-két és fél órás egész estés koncertet összerakunk és előadjuk itt a faluházban. Őszintén vannak, akik a koncert előtt csak egy próbán találkoznak, vagy akár egyes, de szerintem most már játszunk annyi ideje együtt így évről évre, hogy elég könnyen egymásra tudunk érezni, meg nagyon profik a zenészek is, úgyhogy szerintem nagyon könnyű ezt így összehozni, de sokszor kell hozzá korán kelni, ami senkinek nem az erőssége szerintem a csapatban. Egyébként egyetem meg munka mellett zenéltek is, így állandóan, vagy ez mindenkinél változó? Ez mindenkinél változó, abszolút. Van, aki hivatásos zenész, tehát ezzel foglalkozik, van, aki teljesen más dolgokkal foglalkozik, és mellette így hobbiként csinálja a zenét. Szóval teljesen össze-vissza a csapat igazából ilyen szempontból. Te, Kori, ugye később kerültél bele a zenekarba, hogyan csatlakoztál meg, hogyan jött neked egyáltalán ez az egész? Én úgy emlékszem, hogy valamilyen gimnáziumi tehetségkutatón énekeltem, amikor utána Daniék felkerestek, hogy így, hát így zenélgetünk, és így van-e kedved velünk játszani, és azt hiszem, hogy az első közös együttműködésünk is egy ilyen gimnáziumi, nem is tudom, milyen öreg diák találkozom, vagy valami ilyesmi rendezvényem volt, és akkor így négyen játszottunk együtt. Egyébként én személy szerint akkor játszottam először így zenekarban életemben, mindig csak így gitárral énekelgettem, és elképesztő érzés volt tényleg ilyen először hallani így ilyen élő hangos zenekart, ahogy én éneklek benne, nagyon király volt, és akkor utána jött ez az egész koncert ötlet, tehát tulajdonképpen onnan, hogy egy gimiben jártunk, és így meghallottuk egymást zenélni. A mai repertoár az hogyan állt össze? És mit lehet róla tudni? Mindig próbálunk nyitni más műfajok felé is, tehát nem kizárólag jazzt fogunk játszani, ma sem, ezért is úgy hirdetjük, hogy könnyű zenei koncert, tehát mindig igyekszünk nagyon változatos műsort összetenni, és ez szerintem most is sikerült. Tehát a jazz mellett elkalandozunk egy kicsit ilyen funky irányba, rock dalok is lesznek, illetve idén először nagyon sok saját szerzeményt fogunk játszani, legalább azt hiszem, hogy 6 vagy 7 dal a setlistből az saját szerzemény, ugyanis többen a zenekarból elkezdtek saját szólóprojekteket is csinálni. Korinak is nemrég jelent meg az első saját lemeze, illetve a másik énekesünknek, Kádár Szabó Bencének is most jelent meg az első szólólemeze, és nekem is vannak saját dalaim, és ezeket is elő fogjuk most adni. Szerintem nagyon király azt látni nekünk is, meg így a hozzátartozóinknak, akik évről évre szoktak járni a koncertekre, hogy ahogy így nő fel a zenekar, és elkezdtük tényleg a legnépszerűbb, vagy legstandardebb feldolgozásokkal, és most már nagyon jó érzés, hogy ott tartunk, hogy mindenkinek a saját szerzeményeit dolgozzuk fel közösen, és így szerintem így kicsit felnőtt a zenekar most. Bár idén sajnos nem tudott megvalósulni a koncert, de reméljük, hogy jövő ilyenkor már ismét visszaállhat az élet a rendes kerékvágásba, és újra találkozhatunk a Kalász Jazz Banddel személyesen, hogy megtöltsék lelkünket a zene örömével. Thank you.
Adásunk végén következzen a programajánló. Most nincsenek közösségi rendezvények, reméljük, hogy hamarosan ez változni fog. Hétvégén jöjjenek ki akár ide a Dunapartra és tartsák be az egészségügyi szabályokat. Viseljenek maszkot és vigyázzanak egymásra. És nézzenek minket egy hét múlva is, az esti híradó után itt a TV Budakalászon. Addig is minden jót, viszontlátásra!